Végre megérkezett a mindössze 100 darabban készült Römer Deep Sea Duna kiadása. A Deep Sea kollekció első automata szerkezetes modellje, mely egy koronazáras, zafírüveggel rendelkező búváróra, 200 méteres vízállósággal és forgatható lünettával. A Duna kiadás csak is Magyarországon elérhető, mindössze 100 darabos limitációban, mind egyedileg számozva. Az alap 2 év jótálláson túl a gyártó biztosít plusz 5 évet, mely egy automata óránál igazán impresszív. A látvány magáért beszél, a jellegzetes hullámos számlap és a kék mutatók tökéletes harmóniában vannak, amit jó érzékkel megtör a piros másodperc mutató vége és a Deep Sea felirat. Működéséért egy svájci automata Soprot Kaliber P024 felel, 38 óra járástartalékkal, mely 28.800-as féllengés számmal működik. A Römer Deep Sea Duna kiadása megvásárolható a West Endi, Árkádi és Béketéri üzletünkben, vagy online megrendelhető a tutuora.hu weboldalon. Az elérhető sorszámokról pedig az adatlapon lévő telefonszámon érdeklődhettek, vagy akár a videó alatti komment szekcióban. Köszönjük, hogy megnézted a videót!